Sziasztok, Albino vagyok, és ez pedig itt az újabb árk a szerveren, az árrádó szerveren rész. Ugye előző rész egy kicsit rövidre sikerült, mert egy kvecát szerettünk volna megszelidíteni, de na, sajnos nem úgy jött össze a dolog, ahogy elterveztük. Ezért nem is akartam igazából mást felvenni, úgyhogy maradt az. Ezért most megmutatom az újdonságokat, amit a múltkori részben nem mutattam meg, nem lépett szinte. És még valamit csinálunk a mai részben, majd meglátjuk. Szóval, itt az újdonság az állatok körében fogtunk egy nagyobb spinót, 161-es lett, és találtunk a Rexnek is egy párt, már tojt is két tojást, de nem pároztatással, csak úgy alla nature. Akkor fogtunk egy ilyen kis tatut. Nem tudom, hogy ezt mutattuk-e már, egy ilyent is fogtunk. Macska az ugye volt, béka, nem tudom, békát mutattuk-e. Vagy a raptorok, meg terrából azt hiszem fogtam még egyet, de hát mégis az annyira nem számottevő. És akkor mindjárt megmutatom az újdonságokat. Csak még pakolok itt a bogárkába egy kis trágyát, hogy csinálja nekem a műtrágyát. Először is akkor a házban mutatom meg az újdonságot. Azt hiszem, ami még itt új, az, hogy két forge van most már, hogy ugye dupla annyi ércet tudjunk kiégetni. Most raktam is bele. Van benne itt 400. 400, de ez majd kell is. Illetve az emeleten van még némi változás, ugye ezeket már mutattam, ha jól emlékszem, itt a szárító. Most éppen Prime Meat-et szárítok. Ugye ezek maradtak. Bocs, egy kicsit a fényviszonyokért, de most épp éjszaka van és a gammát állítottam. Itt fönt pedig csináltam egy ilyen industrial grillt, ami azt tudja, hogy ha belerakjuk a húst, akkor nagyon gyorsan megsüti. Most nem sütünk semmit. Illetve meg ide raktam még egy ládát, illetve egy szekrényt, amiben rakjuk a nyergeket, amiket találunk. Van már egy pár nem talált nyereg. Ne foglalják itt a helyeket, hát van egy csomó szekrény. Csináltam itt narkókat, hogy azért legyen, meg most is még folyamatban van. Csináltam kis narkót, meg lőport, meg ilyeneket. És a legjelentősebb változás az egyik, az ugye a fény. Ugye kicseréltem a kapukat ilyen behemoth kapukra, és így már befértek a spinók. Visszük, trágya kell. Bogárkánk. Jó lenne, már szintet lépne. Szerintem ez már nem fér bele. De pont belefér. Ha nem lenne lag, akkor bele is menne. És akkor elvileg ezzel tele is lesz. Ez nagy. Ja, large. Így, és akkor pont belefér, és akkor mozogni se tud szinte. Jó. Na. Ide hátra csináltam egy ilyen kis kijáratot. Mert ugyanis itt hátul vízparton nem akartam ide bevezetni az egész csőrendszert, mert ugye itt van egy csőrendszer be a házba, egy víztározó, ebbe bele is akartam rakni ezeket. Zuty, zuty, na, elvileg ez megtölti, nem? Mégsem. Akkor rosszul tudtam. Na mindegy. Azt hittem, hogy ez megtölti. Szóval ide csináltam egy ilyen kis növényházat. Így vasoló rendszerrel, ládákkal, illetve szekrényekkel, ami tele van trágyával, műtrágyával. És egyenlőre itt van négy kicsi, amiben arkót nevelgetek mind a négybe, illetve van négy médium, amiben a nagyobb növények, a krumpli, répa, vigyünk egyet, a kukorica és a citrom van. És a mai részben
meg szeretném csinálni, ugyanis ha jól emlékszem, nem vagyok benne biztos, de jó lesz átököd. Ha jól emlékszem, most jött ki egy patch nemrég, amiben belerakták az üvegház elemeket. Gondolom én, hogy az új patchbe jöhetett ki, mert mindegy, most visszaállítom egy kicsit a gammát. Visszarakom kettőre, igaz, hogy sötét van, de egyet belültem. Így. Azért gondolom, hogy az új patchbe jöhetett be, mert ugyanis a... Ha jól emlékszem, a metal... Igen, itt vannak a metal cuccok, metal falat megtanultam. Metal foundation, metal doorframe, metal selling, ilyenek. Ezek voltak a legutolsó ilyen elemek, és itt vannak, látjátok, itt van a greenhouse fal, tető, ajtó, keret, ajtó. Itt vannak ezek. Aha, ezeket kell kitanulnom ahhoz, mert ugye mi összegyűjtöttük a droppokból szinte az összes metál alkotóelemet, ezért úgy gondoltuk, hogy nem fogjuk kitanulni. De mivel most itt vannak ezek a greenhouse-ok, egyelőre kitanultam a falat, amihez ki kell tanulnom a metál falat, és most ki szeretném cserélni ott kint. Ó, valami dübörög. Ki szeretném cserélni vissza a gombát. Mekkora köd van. Ki szeretném ott kint cserélni a falakat legalább, mivel most még csak azt tanultam ki. Na nézzünk körül. Lilalút. Hát ebből nem látok semmit, úgyhogy vissza. Megvárjuk, míg a köd alább hagy. És hideg is van. Szóval meg szeretném csinálni az üvegház falát legalább egyenlőre, és majd később lehet kitalálom a tetőt. Az egészet nem akarom, mert nem akarnám kitanulni az egész metál cuccokat, de itt is van, ugye, Smithybe kell megcsinálni, és ott van kell hozzá 7 metál, 25 kristály és 7 cement paszta. Tehát ki kell számolni, hogy nekünk mennyi fal kell pontosan, mert ha jól számoltam múltkor, 25 darab kell. Ugye itt elől 1, hogy van ez? 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5-re van, illetve 5 van, utána ez a baj, nem látom az elválasztást. Hol lehet? 1, 2, 3, 4, 5. Ha minden igaz. 1, 2, 3, 4, vagy csak 4. Ez a baj, nem látom rendesen az elválasztásokat, hogy hol vannak. 1. Akkor mégis csak 4. Lehet, hogy elszámoltam magam. 1, 2, 3, 4. Oj, ez a lag. 1, 2, 3, akkor csak 4. Meg 2. Akkor ide kell 4. Ide meg még az 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23 darab ilyen fal kell. Tehát összesen kiszámoljuk, hogy mennyi alapanyag kell hozzá, hogy van-e annyi egyáltalán. Az se biztos. Mindegy, innen kiveszek most. Ó, hál' Istennek elére minden smithit. Ezt most kikapcsolom. Kiveszek innen 200 fémet egyelőre, és a gammán is állítok. Na. Rakom 3-ra. Nem lesz olyan nagyon sötét. Akkor nézzük, hogy ebből 20 darabot tudok megcsinálni, ami van. Mert ugyanis ugye 23 darab, 7x2 az 140, 7x3 az 21, 161, az megvan. 25, az 2500, aha, az nem lesz elég a kristályot, sejtettem.
kristályból kell még nekem olyan 16 darab, nem. 375, akkor egy 60 darab kell még legalább, úgyhogy szerintem most vágok egyet, mert elmegyek kristályt szedni, és azt lehet, hogy nem veszem most fel. Bár meglátjuk, ó, lett még egy tojásunk, kérjük szépen a tojáskát. Ó, elég érdekesen ült rá. Na, akkor berakjuk a hűtőbe, de végül is lehet, mert akkor legalább világot látunk. És ha minden igaz, ha még ott van az illető, az egyik player éppen szelidít egy kvecát, és elég jó módszert alkalmaz hozzá. Ezt lehet, hogy gyorsan megnézzük, és meglátom, hogy utána vágok-e én vagy enném. Akkor elmegyek, megmutatom nektek. Azt hiszem erre volt valahol, ott egy lila drop is, hát megnézzük, hogy ha elérjük, akkor felszedjük. Megnézzük a kvecaszelidítést, hogy megy-e még, illetve folyamatban van. Ha jól láttam, egy 64-es kvecát szelidített az illető, úgyhogy gratulálunk neki előre is. Biztosan sok munka volt vele. Mi ketten tegnap, hát jó, az előző videóban, de az tegnap volt. Szóval mi ketten nem, hát megbírtuk szelídíteni, csak sajnos ugye beleesett a vízbe, és... Szállj le. És ezért nem jött össze a szelídítés, mert megfulladt. Ó, gránát. Metál. Szín. Na, gyere ide. Gyere ide, légy szíves. Jó, hát küzdjél vele. Eszünk is, mert éhesek vagyunk, és azt hiszem valahol erre volt. Igen, mert itt van ez a... Innen, itt szoktam fémet farmolni. Legalábbis amennyit tudok. Úgy szoktam, hogy a két madárral eljövök. Igen, látjátok, itt van egy pár fém. És megpakolom. Mindegyikbe fér 400-400. Szóval 800-at tudok egyszerre vinni. Na nézzük, erre vagy-e még. De lehet, hogy már elment. Valahol erre volt, ha jól emlékszem. Igen, arra felé. De lehetséges, hogy már odébb állt, vagy elment a bázisára. Itt volt valahol. Gondolom, akkor már odébb állt. Akkor megyünk a másik Lila Loot felé is. Itt, ezen a területen volt valahol. Szerintem elment a bázisára, vagy már sikerült neki a taming, nem tudom, hogy állt vele. Na mindegy, a lényeg az volt, hogy volt egy platformos kvecája, amire épített egy ilyen kis, hát a platformra épített egy ilyen kis leszállót, és gondolom mindig ment a kveca után lőtte, és ahogy zuhan, beszállt alá, és arra a platformra rázuhant kveca, és úgy témingelte azon a kvecás platformos kvecán fent a levegőben, úgyhogy elég jó módszer. Hát ugye ahhoz először kell egy kvecát szerezni. Megnézzük ezt a lilalútot is, meg arra láttam, hogy aranyat, de hát azt most nem szedem föl, illetve odáig nem megyek el. Ó, egy hatékonyabb puska receptje. Ez mindenképpen megérte. Eljöttünk. És nézzük akkor meg végül is, hogy milyen messze van ez az aranylút. Elég messze, úgyhogy inkább megyek a kristály szerzőkörútamra, ami elég messze van innen. Ráadásul nem is jó irányba jövök, mert arra kell menni, és ez a madár ez elég lassú. És szerintem most vágok egyet, és majd ha megvan a kristály, akkor jövök. No, megérkeztem, meghoztam a kristályt.
elég keveset találtam, de azért jó lesz az, és találtam, hogy ugye ezeket a recepteket berakjuk ide. Azt hiszem ezeket utána találtam, ezt a Metal Irrigation Pipe-ot, meg ezt a kompaszt, de hát kompaszból már úgy látom van egy pár. Viszont ez jó lesz, és ezt a Smithy-be lehet ugye, be is rakom ide, megnézem, hogy mi kell hozzá. Na nézzük. 362 metal, jó végül is. Azt mondja ez 128-as damage. Ennek pedig 100-as, úgyhogy ezt mindenképpen el fogom csinálni, mert akkor hatékonyabb lesz a vadászat. De most akkor csináljuk meg, amit... Berakom ezt is ide. Amit igazából szerettünk volna, a greenhouse cuccokat. Mi van? Miért csak 21? Cementpaszta hiány. Ja. Cementpaszta szerintem az, igen. Úgyhogy azt még hozunk le. Hát azt hiszem az a fabrikátorban van egy pár darab. Még egy 50-et lehozunk. 30 darab, hát annyi elég lesz elvileg, mert mégis még két darabra kell, az 14, úgyhogy annyinak elégnek kell lenni, és akkor most már 24 darab. Megcsináljam mindet, jó, csináld meg mindet, aztán majd valamit alkotunk vele, és akkor kíváncsi leszek, hogy milyen lesz ez így. Mindegy, egyelőre viszek 6-ot. És... látsok járat. Szegény molok kolléga itt pihenget. És akkor megnézzük, mert ugye, ezt tegnap vettem észre, hogy előtte nem emlékszem, hogy láttam volna ilyet, úgyhogy azért gondolom, hogy a patch-el jött ki. Ugye ránézünk, és akkor ott így a zöld, hogy Greenhouse Effect 0,0%. Gondolom, hogyha ki van cserélve az egész, akkor... igen. Remek. Ez nagyon jól néz ki. Most nem tudom, hogy... most azt csinálom először, hogy így körbe rakom. És megnézzük most ez a három. Hát ez még mindig semmilyen greenhouse effektet nem ad neki. De egyelőre egész jól néz ki. Hogy kicserélem alul. Az a baj, hogy nem lát. Aha, így. Kicserélem alul egyelőre. El is fogyott. És meglátjuk, hogy ha körbe rakom, akkor ad-e valami effektet neki. De szerintem akkor fogja a leghatékonyabb effektet adni, hogyha minden tető, az ajtókeretek, minden, vagy az ajtókeret ki van cserélve greenhouse-osra. Elég nehéz lettem. De mi ez a nagy súly még nálam? Köveket nem dobtam volna ki. Aha. Így is visszalaggolok. Igen, sajnálom. Hát a köveket egyelőre berakom ide a szenesbe, mert úgy látom ott is van már egy pár kő. Úgyhogy jó az ott. És körbe cserélem. Kíváncsi leszek, hogy lesz-e valami effektje. Így is jól néz ki, hogy az alja van kicserélve csak. Persze úgy lenne a legjobb, hogyha körbe teljesen az egész ki lenne. De egyelőre erre vagyok kíváncsi itt. Na még kettőt. És átmegy az üvegen. Na. Ó, és most megint tele vagyok. Sok kővel. Na nézzük egyszer az effekteket. Illetve az effektet. És még mindig semmi. És szerintem
ki fogom tanulni az egészet, illetve mindent, a tetőt, az ajtót, mindent. Hát egy pár pont rá fog menni, de mindegy, mert úgy legalább tényleg jól fog kinézni. Mi is megint lepakolunk. Nem, ide pakolok. Lepakolunk, és akkor befejezzük még a többit. És maximum, hát nem tudom. Jó lesz az még valamire. Pedig nincs semmi nagy súlya, itt ez a sok meat. Rotten meat. Azokat kidobálom. Azt hiszem óval kell. És nem kell még előre. Ó, de még volt itt nálam egy pár narkomer is, és akkor tovább csere. Szerintem mindenképpen ki kell cserélni az összeset, mert nem fog aktiválódni szerintem a... Ez jó, meg szerintem eztem. Nem fog aktiválódni az effekt semmilyen szinten. Na majd meglátjuk, hogy most kicserélem ezt. Teljesen körbe. Akkor... milyen változások fognak történni. Megint tele leszek mindjárt. Még már nem sok van. Most futni se tudok ismét. Jó, egy kis pakolát. Lehet, mégsem lesz elég. Ide kell kettő. Elszámoltam magam. Nem, jó van. Hát, inkább kidobom a követ. Nem fogom cipelni most. Nem, jó van, jól számoltam akkor. Így. Akkor még kettő darab. Na nézzük. Íme. Teljesen körbe van véve. Ismét kidobjuk a fölös követ. És most megnézzük, hogy van-e valami effekt változás. Hát még mindig semmi. Úgyhogy a tetőt azt mindenképpen szerintem ki kell tanulni. Mert ugye a tető jön be végül is igazából a fény. De majd mindjárt kiderül. Ha leborul, bár szerintem ahhoz megint nem lesz elég anyagom, de mindegy, ezért kitanulom, akkor ki kell tanulnom előbb a metal tetőt, ami itt lesz valahol, kicsit lejjebb, ha jól emlékszem, nem, ez itt van, mondjuk beírom, itt van, beírom így, nem cellünk. C. Metal C. Greenhouse cellünk. Oké. Okay. Akkor megnézzük, hogy ehhez mi kell. Ebből kell nekünk van majd 8 darab, úgyhogy lehet, hogy megint egy kis vágás lesz. Ja. Vissza. Igen, ehhez már 35 darab kristály kell. Meg kell cementpaszta. Ahhoz 80 cementpaszta kell, metál kell, kristály. Szóval, amint ezeket összegyűjtöttem, jövök. Na, még mielőtt befejezném itt a gyűjtögetést, megmutatom, hogy lehet cementet szerezni. Ugye, megöltök egy pár állatot, és jönnek a bogarak. És bogarakat el kell kezdeni támadni a BK-val, jobbklikkes támadással, és a bogarakból lehet, mindjárt meglátjátok, amint megöltem, ahogy látjátok, cementpasztát lehet farmolni belőlük. Így, jobbklikkes támadással. És azt hiszem megöltem itt mindet, legalábbis nem látok most többet, de itt van még egy. És megöltem, most nem akarok hülyeséget mondani, eddig olyan... Mi volt az a pír? Ó, itt ez a rér növény!
Ezt is érdemes kiszedni, mert látjátok, ad ilyen speciális szídet, van is már 46 darab, amit ha elültettek, abból kinő, ezt kerestem már egy ideje, abból kinő ez a magköpködős növény, azt hiszem. Na de nézzük is meg. Hát szedtem 80 darabot, és pont annyi kell most nekünk, úgyhogy ez le is van tudva. És ott egy kis tojás. És ez minek a tojása vajon? Diló. Így akkor jön a diló. És a karakterem is szintet lépett. Ennek örömére ugrok egy nagyot a békával. Látjátok, mekkorát lehet ugrani? És az előbb szedtem egy titánból a tojást is. És akkor szerintem folytatom a vadászatot, ami ott van még egy tojás, azt hiszem ez még egy titánból tojás, igen. Akkor már van kettő, nem tudom, hogy ez minek a témingéhez kell ennek a kibője. Most gyorsan hazaugrálok, itt a bol. Most nem kell több egyelőre, majd ha még kell cement, akkor jövök farmolni. De ez a béka, ez nagyon jó. Ezt is itt a mocsárba szedtük, ezt így szereztük. 100-as körüli volt, 120-as, és lett belőle most 170-es. De viszont akkor növelem tovább a karakterem szintjét, és ismét van 474 pontunk. És akkor irány befelé a ajtó visszacsuk. Úgyni. És akkor a békát leparkoljuk ide a párja mellé. És akkor megint csak kristálygyűjtés ezerrel. De ha már itt vagyunk, na, ha már itt vagyunk, megmutatom ezt az Industrial Grill-t, hiszen gyorsan 4 prime meat-et. Ha nem lesz lag, akkor jó is lesz. Meg föl tudok menni a létrán, mert mindig ezzel volt probléma. Mert ugye nálunk inventoryban nagyon gyorsan megromlik a hús. Na, ne javítsat, hanem menj föl, légy szíves, ez az. Gyorsan bekapcsoljuk a grillt, és beledobáljuk a prime meat-et, de szerintem... Na, persze, hogy laggol. De szerintem jó, ez még meg fog sülni. Csak azért megmutassam, hogy milyen gyorsan sül meg. És van 4 darab ilyen, illetve 46 darab ilyen speciális növény, amit majd el fogok ültetni a növénykertben, hogyha kész lesz teljesen. Ugye 2 ilyen tojás, meg valahol volt egy, de azt nem szedte fel, akkor ennek szerint. Na és ennyi volt. Meg is sült a 4 prime meat. Kapcsoltam, jó. És akkor ezt be is rakjuk. Berakjuk ide. Ebből is kell majd még ezt a párat kiveszem. Akkor most már tényleg akkor jövök, amikor megvan az összes kristály meg minden. Sőt, megcsinálom a tetőket is, opá, tojások törődben. Úgy látszik a diló tojást nem szedte fel, legalábbis én itt nem látom az inventoryba. Ha mindegy, akkor majd jövök. Na, összeformoltam a cuccokat, meg lett a tetőre való, kitanultam az ajtót és az ajtókeretet, és ezeket is le fogom cserélni. Így. Így mi. Lekódoljuk. Így. És akkor nézzünk így egy effektet. Így mindig 0%, de... Elvileg, hogyha most kicserélem már a tetőt. Akkor jónak kell legyen. Ha még 4, reméljük, és most ugrik majd a majom a vízbe. Még kihozom a majmotot, beleugrasztom a vízbe. Hogy így milyen effektje lesz. Elvileg így már kell legyen effektnek. Igen, 300%-os. Jó, akkor ez így nagyon király lesz. Így viszont nagyon hamar tele lesznek itt a cuccok, mert
sokkal gyorsabban fognak nőni a növények, és próbaként csinálok egy... Kicsit nehéz vagyok, úgyhogy lepakolom a cuccost. Próbaként kitanulom a large cropot, mert ugye itt a medium, aha, lag volt, mert ugye abban lehet csak, ha jól láttam, ezt a növényt termeszteni, és tudok is csinálni, egyelőre egy kell nekem, többet nem is tudok. Ezt berakom ide, jó, hogy nem raktam a cuccokat. Ah, tudunk egyet legalább, ide berakom. Remélem elfér, nem tudom mekkora ez a large. Ugye meglátjuk. Hú. Hát. Hát gyerekek, ez pont ide fog csak beférni, de nem baj. Így lerakjuk ide. Van is nálam olyan mag, ha jól tudom. Nem raktam le, igen. Ebből a magból rakunk bele egyet, meg akkor... Ja, de van nálam trágya, amit akarok, meg akkor rakok bele egy négy trágyát. Ah, van itt egy pár. Így, és akkor meglátjuk, hogy mennyi idő alatt fog ez nekünk itt megnőni. Szépen néz ki, de... Meglátjuk, hogy mi lesz szerintem. Ezt mondjuk nem is ide kellene ültetni, hanem föl a bástyákra, illetve nincsenek bástyák, de ha lennének bástyák oda, mert ebből ugye kinő majd ez a nagy növény, ami köpködni fog elvileg. És így most gyorsabban is eszi a... cuccost? Nem tudom, hogy hogy van ez most, 41. Na mindegy, ide bepakoljuk a maradékot. Igen, 4, 45, ez fullon van, ebbe is még rakunk egy kicsit. Hát nem tudom, de elég gyorsan eszi. És akkor seedling van most, ugye ez meg fruitling, ott 41 volt, 42, nem tudom milyen gyorsan fog így, de szerintem sokkal gyorsabban termelje a dolgokat, meg viszont mondom gyorsabban is fogy a trágya. Na de mindegy, végül is van. Ja, még összefarmoltam ezt a kristályt, addig lett 56 gombám, hogy mehetünk meg kengurúra is vadászni. De hát akkor legalább ez meg lett. Meg szépen nőnek a növények. Ebből majd lesz jó kis taming növény, meg ugye kell a receptekhez is, és akkor itt a kis zöld ház. Legalább meg tudják majd csodálni, akik erre járnak. Ilyen szép kis dolgokat termesztünk. Hát nem tudom, most azt a lövöldözős növényt egyelőre csak oda raktam, lehet, hogy nem oda kell majd. Majd a későbbiek folyamán kiderül, hogy az teljesen megérik. Maximum, ha nem oda kell, akkor magot fog nekünk termelni, mert nem tudom, hogy milyen más funkciója lehet esetleg, még azon kívül, hogy ilyen védekező tornyot lehet bele csinálni. Már hát így lett egy pár, jó pár teránk, majd berepködnek, aztán valamelyik megtetszik, és akkor azt befogom. Ó, ez is meglett. Nagyon jó. Itt a bogárnál, hogyha fogtok bogarat, van egy trükk, ugye van háromféle trágya, ez a nagy, ez négy súly, ebből maximum kettőt lehet berakni, és ad három fertilizert és hat olajat. A közepes, hát ha valaki most itt potyan nekem egy közepest, akkor meg tudom mutatni, az is a nagy. Mindegy, belerakom most, mert azért legyen trágya. Ó, és az ankilónk ismét tolt egy tojást. Köszönjük. Közepes trágya most nincs szerintem. De ha jól emlékszem, a közepes az egy és fél súlyegység. Hát nevezzük kilónak, de szerintem font. Na de szóval látjátok, két nagyból az 8. 8 súlyt ad neki, és lesz belőle 6 trágya, és 12 olaj. Közepes az másfél, abból belefér mondjuk hát 10 nem is, de egy 6 darab, és az 2 fertilizert ad, és 4 olajat azt hiszem. És ha mondjuk 6 belefér, vagy 8-at mondtam, legyen 6,
6x2, 12 fertilizer, és 6x4, az 24 darab olaj. Ugye, az már majdnem, sőt, az már kétszer annyi, mint a két trágyával. És a kicsi, az 0,3, azt meg is tudom mutatni szerintem, mert sok ilyen kis potyogtatós állatunk van, most el vannak rakva oda hátra. Az 0,3. Tehát 10 darabból van 3 kiló, 30 darab, itt is van, ha föl tudom szedni. Igen. Szóval látjátok, ez 0,3 súly. 10 darab az 3 kiló, akkor legyen kiló. 10 darab az 3 kiló, és ez 10 kilót, több mint 10 kilót elbír. Tehát kerekítve belefér 10, 35 darab mondjuk. Várjunk csak, az 9, az 10 és fél, és akkor 10,4-et bír, ugye? 10,8. Nem, akkor belefér 35 darab. És egy darab kis trágya ad 2 olajat, és egy darab fertilizert, de viszont belefér 35, tehát 35 fertilizer, és 70 darab olaj van abból a mennyiségből, amit belebírunk egyszerre rakni. Szóval, ha bogárba akartok fertilizert, illetve olajat csinálni, mindenképpen a kis állatok ürülékét szedjétek, mert azzal a leghatásosabb, illetve azzal a kaptok a legtöbb trágyát, műtrágyát és olajat. Na, végülis ennyit szerettem volna ebben a videóban, megcsinálni az üvegházat, ha már egyszer van növénykert és van benne ilyen üvegházas dolog, akkor gondoltam megcsinálom. Igaz, ki kell tanulnom hozzá olyan dolgot, amit nem akartam, mert van belőle recept, de semmi baj, még azért így is maradt elég pontunk. És akkor utoljára még rápillantok a dolgokra. Erre vagyok kíváncsi, ugye kb. 5 percet pofáztam itt, hát percenként egy narkót ad, tehát óránként 60 darab narkó. Nem vagytok fönn egy nap, már 100. Illetve nem 100, 1200 narkótok lehet, ha egy napig nem vagytok fönn körülbelül. Na, de akkor ennyi lett volna ez a videó, legközelebb jelentkezünk, vagy jelentkezek valamivel. Sziasztok!